Szép jó hajnalt mindenkinek, Torin vagyok, ez pedig az Actung Tulu Tactics. Innen már éppen még játékot nem is nagyon várhatunk, lássuk. Normál. Kreatív névadás. Tutorial legyen. It is late 1944, and after the D-Day landings and months of hard fighting, the Allies close in on Germany's border. Soon the Nazis plan to launch the audacious counterattack through the Ardennes Forest, known as Operation Watch on the Rhine, hoping to split the Allied armies and hurl their circling enemies back into the sea. Supplementing the Third Reich's conventional troops are the darker forces of the Nazi occult, the sinister Black Sun, wielders of arcane magics and tamers of captive horrors, and their bitter rivals the Nachtwolf, the Night Wolves, who harness advanced experimental weaponry to rule the battlefield. Both have recently been observed in the Ardennes, and in a quiet, seemingly forgotten corner of the forest, known locally as Arduino, other Eldritch forces also begin to stir. When the local resistance sent word to London that a terrifying new secret weapons facility is being built beneath the forest surface, the Allies' own occult forces, Britain's Section M and the US's Majestic, send an airborne task force to investigate. But the message is a trap, and an entire parachute battalion is lured to its death in a brutal ambush. Only Charlie Company of Badger's commandos, under the command of Captain Eric Badger Harris and U.S. Sergeant Brandon Carter, survive after being blown off course by mysterious winds. Fleeing into the arms of the forest, they go to ground in the abandoned Chateau Limoges. There, they manage to get a garbled radio message back to HQ, and in response, London sends two of its finest special operatives, French resistance leader Ariane Dubois and Corporal Aki the I Singh. Their mission, rendezvous with Charlie Company and find out exactly what the Nazis are up to in this ancient woodland known as the Forest of Fear. Mademoiselle Dubois, Corporal Singh, your orders are to make your way behind enemy lines. Then proceed through the forest to the appointed rendezvous point, where you will meet Captain Harris, Sergeant Carter, and any other survivors from Operation Fallen Angels. You will engage and defeat any enemy forces you encounter en route. Secure a forward operating base, and then report back with your findings. Lássuk. Yikes. Leave this to me. Ta-ta-ta. The enemy are here. Ooh, spooky. Leave this to me.
De is standard diszkom jelleg. Ah, mindjárt más. Miért érzem úgy, hogy ez... Oké, kaptunk egy csapat random emberkét. Persze ők el tudnak előre bújni. Taktikusan. Hat ellenfél az egyszerűség kedvéért.
On my way. Okay. Mindjárt más. Hova tudok értelmesen menni, sehova? És vele se nagyon tudunk. Ja, hát ez a dolguk. Valami az is. Hát meglátjuk. Close enough. Doubt. Going into Overwatch. Okay. Röcs. Rendig jó. Újra kell tölteni időről időre? Nos, azt nem szimpa. Akkor egyenlőre kell még marad nyugival. Itt van öt, az egy jó irány. Hát az sejthető volt. No, mit mondasz? 40%? Néha be is jöhet akár. És maguktól újra táraznak? Hát nagyszerű. Maguktól újra táraznak. Kiváló! Hát ez nagyszerű hír, hogy maguktól újra táraznak harc végén. Ennél sok rosszabb opció is lehetett volna. És majdnem szintet léptünk a tutoriából. Találtunk egy gránátot.
Ó! Oh. Egy sorban mindenkit kilő. Jó. Használtam egy normál puskát. Ez jobb összességében, azt hiszem. És akkor live drain. Oké. Guided shot, teljesen oké. Érzem úgy, hogy ez egy picit... Puska vagy pisztoly? Mi meg használja ezt a izét. Oké, tehát ez egy gőzfegyver. Csak hogy véletlenül se gondoljuk azt, hogy a normalitásnak. Ó! Na, az hasznos. Az hasznosnak tűnik. Story vagy side mission. Próbáljunk meg még egy side mission-t. Szeretnék cuccokat, de nincs. So far you've only encountered low-level Noctwolf troopers, but there's usually a commander lurking around in the background somewhere pulling their strings. See if you can find that Noctwolf lieutenant and put a wee dent in their chain of command. Lássuk. Vannak jó pára. Most mi csak be se fejezzük a saját mozgásunkat.
Okay. Mondjuk összességében szimpatikus ez az akciópontos rendszer. Kicsit összetettebb, mint a... Hogy hívják? Alap XCOM, hogy van egy, meg még egy akció, de az csók. Nem sokkal, nem azt mondom. De egy fokkal azért emberi. On my way. Jó, hát meglátjuk. Jobban állunk. Hogy ott van még egy sumár kis alak. Hát ennek nem örülök. Egyet kilőttünk, helyes. Még egy leszedve. Oké, ez így belefért. Azért hajlandó voltunk feladni egy momentumot. Egyenre jösszem, jók vagyunk. Yikes. Ó! Tehát mozgott kettőt, lőtt kettőt, és mind a kettő még talált is. Hát nem aprisz, nem aprította. Nem úgy volt, hogy téged felfedezünk? Úgy látom, nem.
Úgy látom, nem. Ki? Mindegy, úgyis abba az irányba néz. Oké. Ó, hogy ő a főnök. Oké, hát reméljük, hogy szerencsénk lesz. Az volt. Remek. Azt hiszem ez ennyi volt egyébként, ez a kis küldi. Nem, nem. Még nincs vége. Sompolygó ellenfeleink itt bujkálnak. Pedig igazán befejezhettük volna. És ott van még pár. Beleértve egy... Na, ezek csak sima gruntok. Oké. Minusz egy sima grunt. Oké, lássuk a charge-odat. Oké, és felfedte őt is, helyes. Na, az a kis charge az jó volt, azt tetszett. Quiet.
Egy talált. Au. Hát ez kár volt. Igazán benne lehetett volna. Hát négyből neked se tudok mit tenni. Most ők jönnek. Ez a... Ó, és ott van egy harmadik is. Na, az végképp nem jó hír. Az végképp nem jó hír, hogy van még egy harmadik. %30, hát az nem sok. Pum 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 pum. Géppuskás állat. És misszeltük. Oké. Hát ez nem jó hír. Csúnyán misszeltük. Oké, és ezek szerint mi? Ja jó, hogy kétszer misszeltünk. Úgy érzem azért az XCOM-os hozzáálláshoz marad a játékban. Oké. On my way. És missz. Na hát, egy 5-6 missznél nem volt kevesebb azért, amit letermeltünk. Na. Remek. Ó, és a killért járt egy ilyen bogyóka. No, Killer járt egy bogyóka. Lehetett volna jobb is. Ki jön a fedezékből? Ez benne volt. Annak nem örülünk, nagyon nem örülünk. De most hova rohan ilyen lelkesen? Azon tudja halálába.
Oké. Ezt újra tölti. Oké, akkor nincs is gond. Elvileg ez volt a harc. Úrra meg! Rövidebbnek gondoltam ezt a meccset. Oh, hello! Egy újabb Nathwolfe Lieutenant. Au. Next time, Charlie, next time. Hát, next time ott nem biztos, hogy lesz, Charlie. Nem biztos, hogy lesz neked next time-od. Az jó volt, az sokat segített. Pazarlás lenne. Felteszem, itt van még ellenfél. Meg látunk is egyet. Okay. Another enemy is no more. Kicsit húzódj hátrébb. Vedd föl azt az alakot, legalább annyit lássunk, hogy mi az. Ó! Nachtjäger. Éjszakai vadász. Ki tudjuk lőni? Viszonylag jó esélyünk van rá. Úgy érzem, az nem pazarlás. Ha most kilőjük. És akkor át tudunk fordulni, nem mintha segítene, mert ott sem látunk ellenfelet, hát... Ez van. Jöjjenek ők, jobb híján. Ez a bajom. Good shot. Close, but not close enough.
Tehát van itt még egy harmadik valahol. És ott meg kettő. Szuper riszki. Vagy nem. De ez a második alkalom, amikor ezt a elég drága eszközt és erőforrást el a szúrott fiú. Oké, és legalább már látjuk. És így van esélyünk lőni rá. Nem is rossz. Fogadjunk, hogy 2x50%-ra mellé lő. Jé! Váratlanul 2x50%-ra mellé lőtt. Ó, harmadik lövés mellé. Ez most 55-re volt. Hát ez van. Ugye beleértve a akcióinkat, egyre mindent misszeltünk, amit lehetett. Oké. Rád bíztuk. Na, szerencsére az Overwatch-ot bebukta. Hát ezt persze, hogy buktuk. Na, hát 3x45, az mellé. 4x45. A negyedik talált. Még van egy. Oké. Na, hát végül sikerrel vettük az ügyet, és szintet léptünk. Meg mindenki kapott bogyókat oda, ahova. No, hát ezt majd megnézzük legközelebb, folytatjuk innen, mára ennyi volt. Ez az Actung Tulu Tactics.